Maga a verseny szerintem nagyon jó volt, a pálya az jó volt, a maratonakadályok, ugye új maratonakadálypark épült, nagyon élveztem, főleg a vizes akadály azért nagy élmény volt, meg azért az is ritka manapság, hogy ilyen domboldalba kell versenyezni, ez úgy gondolom, hogy minden versenyzőnek feladta a leckét. Kicsit fura is volt azért egy párszor, mert már mi se vagyunk úgy hozzászokva, de szerintem szuper volt a verseny. Erre a versenyre állt össze végre úgy a fogatom, ahogy azt szeretnénk. Egész évben szenvedtünk egy kicsit, rögtön az első verseny után lesérült az egyik lovam, őt próbáltuk pótolni az utána lévő versenyeken, sajnos nem sikerült, aztán volt még egy verseny, azután lesérült egy másik lovam is, úgyhogy utána volt egy edzőtáborunk, abban a hétben sikerült úgy gondolom ezt a fogatot nagyon jól összerakni, és ez látszódott is a maratonhajtáson és az akadályhajtáson. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy most már a sérülések elkerülnek minket, és akkor igazság szerint ezen még finomítunk, csiszolunk, és nagyon remélem, hogy az EB-re egy nagyon jó állapotú fogattal tudok majd menni. Én nagyon elégedett vagyok a maraton és az akadályhajtó fogatommal. Nagyon bízom benne, hogy a díjhajtásban vissza tudom majd hozni azt a lovat, ami lesérült, akkor úgy gondolom, hogy abban is egy közel 10 pontot tudnánk javulni. Viszont, hogyha a maratonhajtásom ilyen marad, és akadályhajtásban még egy kicsit gyorsabb tudok lenni, akkor az teljesen megfelelő lesz nekem.